Szakprogram konvertálva. Milyen? Bűzprogram konvertálva. Már optikára is ráfelé takarít. El szeretném mondani, hogy azért, mert Ilyes Ádám néger és meleg, attól még mi szeretjük. Jó van, na, hát most nem betyűzünk. Na jó, elég lesz. Csináld a dolgot. Már, Csináld a dolgot. nyugodtan. Basszuk már a kukába. Mi? Na. De még ne tudjuk vissza, várjál. Úgyhogy hasonló egy kicsit. A látványos semmit tevés. Két konyhai kisegítő együtt. Így kell csinálni. Hallottam? Nem nézd? Elmenjük szünetre. Gyerünk még kicsit. Ez bemutatja bizonyítéknek, hogy mikor mondtunk, hogy ő most mit csinál? Na! Én legálisan vagyok kint cigizni, szóltam. Ádám, kérem mondja el a véleményt a Replay Caféról. Szeretem a Replay Cafét. Igen? És igazából négerekkel sincsen semmi bajom. Van egy néger szakács ismerősöm. Hát... Igazából... Lehet, hogy néha úgy viselkedik, mint egy bantú. Igazából nem volt olyan busman. Igen? Tücsi, ön is mondja el a véleményét a Replay Caféról? Hát nem is, a Replay Caféról? Aha. Hát, van egy... Hallod, meglátsz kicsit közelebb hozzá. Szóval a Replay Caféről az a vélemény, hogy van egy nigger alkalmazottjuk. Igen. Meg zsidó is van. Niger zsidó. De a nigger az Szenegáli néger zsidó vagyok. A nigger az egy buzi amúgy. De félig egyébként orosz. Ja. Jágról meg Oké. svéd. Ezt szeretném mondani, hogy... Üzenem otthonra, hogy kapelé. Hát ez a Replay Cafét. Tessék megnézni. YouTube videó lesz ebből. Mindig itt vagyunk.